Juhász Gyula, Trianon Nem kell beszélni róla sohasem, de mindig, mindig gondoljunk rá. Mert nem lehet feledni nem soha, amíg magyar lesz és emlékezett jog és igazság becsület remény, hogy volt nekünk egy országunk-e földön, melyet magyar szerzett vitézül, s magyar szív és ész tartott meg bizony. Egy ezer évnek vére, könnye és verítékes munkája adta meg Szent Jussunkat e drága hagyatékhoz. És nem lehet feledni, nem soha, hogy miénk volt a kedves pozsony, hol királyokat koronáztak egykor, s a legnagyobb magyar hirdette hévvel, nem volt, de lesz még egyszer Magyarország. És nem lehet feledni, nem soha, hogy a miénk volt legszebb koszorúja Európának a kárpátok éke, s miénk volt a legszebb kékszalag az Adriának gyöngyös pártadése. És nem lehet feledni, nem soha hogy a miénk volt nagybánya, ahol Ferenci festett mestereknek álma napfényes műveken föltündökölt, és egész világra árasztott derült. És nem lehet feledni, nem, soha, hogy váradon egy adi énekelt, és holnapot hirdettek magyarok. És nem lehet feledni, nem soha, a bölcsőket és sírokat nekünk, magyar bölcsőket, magyar sírokat, dicsőség és gyász örökfészkeit. Mert kifeledné, hogy Verecke útján jötte hazába a honfoglaló nép, és kifeledné, hogy erdélyi síkon tűnt a dicsőség nem múló egébe az ifjú és szabad Petőfi Sándor. Ő egymaga a diadalmas élet, út és igazság csillaga nekünk, ha őt fogod követni gyászban, árnyban, balsorsban és kétségben, ó magyar, a pokol kapuin is győzni fogsz, s a földön föltalálod már a mennyet. S tudnád feledni a szelét szalontát, hol Arany Jánost ringatá a dajka? Mernéd feledni a kincses Kolozsvárt, hol Korvin Mátyást rengeti a bölcső, bírnát feledni Kassa Szent halottját? és lehet feledni az aradi őskert, tizenhárom magasztos álmodóját, kik mind-mind várnak egy föltámadásra. Trianon gyászos napján, magyarok, testvéreim, ti szerencsétlen, átkos, rossz csillagok alatt virrasztva járók. Ó, nézzetek egymás szemébe nyíltan s őszintén, s a nagy-nagy sír fölött ma fogjatok kezet, s esküdjetek némán csupán a szívverésivel, s a jövendő hitével egy nagy esküt, mely az örök életre kötelez, a munkát és a küzdést hirdeti, és elvisz a boldog föltámadásra. Nem kell beszélni, Róla sohasem. De mindig, mindig gondoljunk rá.